Mi adja az Orbán rendszer szilárdságát? Mi az, ami életben tartja? És ez elég erő lesz a következő választásokra. Van-e esélye a hatalomváltásnak, vagy minden ellenzéki erőfeszítés teljesen hiába való? A stúdióban Tölgyesi Péter. És az adás elején Majténi László arról beszélt, hogy tulajdonképpen szimbolikus volt az ő indulása. Abból a szempontból is, hogy az ellenzéki pártok képviselői most józanul fel tudtak sorakozni egy civil jelölt mögé. De maga a poszt is szimbolikus, amikor a köztársaság elnök választásról és magáról, az államfői intézményről beszélünk, akkor egy nagy magyar szimbólumról beszélünk. Tölgyesi Péter a vendégem. Jó estét kívánok, üdvözlöm. Jó estét kívánok. Kicsit szimbolikus ez a tisztség, de a parlamentáris rendszerek köztársasági elnöke az a királyságokat modellezze. Uh-huh. Tehát olyasmi, mint az angol királynő, aki ritkán szólal meg, sokszor egyáltalán nem, de nagyon nagy súlya van. És ennyiben áll a pártok fölött. Tehát nem párt nevében szólal meg. És mondjuk, ha kap valaki egy kitüntetést a brit királynőtől, az egy más, mint hogyha egy pártvezértől, egy miniszterelnöktől kapna. Ezt modellezte a magyar berendezkedés, csak hogy az már nincs. 2010-től egy új berendezkedés van Magyarországon, és ebben valahogy az a Gömbös Gyula által mondott érvényes, hogy Magyarország kis ország, és itt elég egy okos ember van. Ebben a rendszerben már jóval kevésbé van hatalom megosztás. Van egy vezető, a miniszterelnök, aki mindennek kezdete és vége, a végső döntéshozó, és bizonyos értelemben a szimbolikus vezető is ő akar lenni. Most először Schmidt Pált választotta, aki végképp elfogadta ezt az alárendelt pozíciót, de nem igazán vált be. Tehát a rendszernek ártott, ha úgy tetszik, az ő elnökség ott ugye mindenféle másban is volt. Hát ha a végkifejletet nézzük, akkor abszolút nem vált be. És akkor jött Áder János. Aki régi bajtársi kapcsolatban van Orbán Viktorral. És logikusan elfogadta a rendszer logikáját is, és ő rengetegszer fölmutatta kis apró gesztusokkal, hogy ebben nem érte egyet. Szinte minden ügyben, kevés ügyben élt az elnöki jogokkal, amelyek viszonylag szűkösek, de rengeteg ponton jelezte, hogy ő más gondol, pusztán csak azzal is akár, hogy hallgatott. Nem véletlenek azok a hírek, hogy talán a miniszterelnök keresett valakit mást helyette, de azt hiszem, hogy a miniszterelnök is tanulja a saját rendszerét, mert ez szerintem egy ilyen típusú elnök, mint Áder János volt, jobban rendszernek. Tehát ez intelligensebbé teszi a rendszert. Van benne egy kis visszacsatolás, egy kicsi emberarc, ha nem is feltétlenül mosolygós emberarc, de emberarc. Tehát ez ha úgy tetszik, segítette a rendszer, de mégis valami különleműséget jelentett meg. Orbán tanulja a saját rendszerét. Mi a saját rendszere? A saját rendszere az, hogy Magyarországon nem vált be a parlamenti váltógazdaság. Magyarország egy sikertelen ország. Magyarországon azok a vágyak, amelyek 89-ben reménytelének tűntek, azok nem voltak, nem, jobbára nem valósultak meg. Egy nagyon csalódott, nagyon frusztrált, gyűlölettel teli ország Magyarország, és azt lehet mondani, hogy az első pillanattól kezdve ez egy nem szeretett rendszer volt, tehát 1990-től, egy nagyon alacsony részvétel volt már az első választáson például, többi országban, többi hasonlós országban, néha 95%-os volt a választói részvétel, még Romániában is 88, nálunk 65. Tehát az első pillanattól kezdve megvolt ez az ambivalencia, aztán nőtt, és 2002 után már uralkodóvá vált. Akkor azt lehet mondani, hogy ez egy rosszul működő demokrácia volt. Alapvető szakpolitikai dolgokban már nem lehetett rendes döntéseket hozni, és ugye 2006 után meg már utcai ütközések voltak. Orbán Viktor az alkotmányos berendezkedést rengeteg ponton átírta, de lényeges ponton csak kevés ponton, mégis a pluralizmus, a sokszínűség megtartásával egy olyan rendszert csinált, amiben jó eséllyel nem leváltható a hatalma. Ez már így kimondható? Tehát ez egy kijelentő mondat volt, hogy jó esetben nem leváltható a hatalma? Ugye két ciklusa már megvan. Ennyit tudunk. Ez befejezett tény, és hogyha most megnézzük az esélyeket, akkor, és a számokat, közönkutatásokat, mi egyebet ellenzék állapotát, akkor elég könnyű arra a következtetésre jutnunk, hogy a legközelebbi alkalom is kétharmad körül eredmény várható. De ugyanakkor is semmi se biztos. Tehát Orbán Viktor akár elmondogathatna azt a versikét, amit állítólag Napóleon, de többek emlékezete szerint 1813 nyarán még a lipcsei csata előtt mondogatott,
minden csatámat megnyertem én, szólt ez egy Voltaire költemény, de tudom azt, hogy bármikor egy pillanatokon múlhat a sorsom. És hát Lőn, ugye nem sokára Napóleon már távolra került, Orbán Viktor is valahogy így van, pontosan tudja, hogy egyetlen egy százalék, sőt, mit egy százalék, egy tízezrelék esélyt sem adhat másnak. Mert hogyha netán mégis leváltják, akkor nem egy szimpla kormányváltás lesz, hanem bizony egy újabb rendszerváltás indul el a maga útján. Itt a térségben volt olyan vezető, aki helikopterrel menekült a váltás előtt. Ezért a Fidesz folyamatosan a helyzete túlbiztosításába menekül, szabályosan a politikai ciklus szerint építi föl a gazdaságpolitikáját, mindent a végén minden szép és jó eljut az emberekhez, és nem ad esélyt lényegében senkinek sem. Folyamatosan szűkíti az ellenzék, a tőle független sajtó, mi egyébnek a mozgásterét, mert ő is érzi ezt, hogy ugyan egyfelől úgy tűnik, hogy ez egy leválthatatlan rendszer, tartósan leválthatatlan rendszer, és minden felé mozog, de ha mégis leváltható, akkor mi lesz a vége? Erre mindjárt visszatérünk, de még amit mondott a rendszerváltás utáni első szavazás részvételi arányával kapcsolatban, aztán a többi választást akkor ne is emlegessük, hiszen csak egyre romlott a részvételi arány, és ez valóban lehet egy fokmérője annak, hogy mennyire működik a demokrácia, mennyire működik ez az ország, mennyire akarunk beleszólni az ügyeinkbe. Akkor Orbán Viktor látta, felismerte ezt, hogy itt valami nem jól működik, most van itt a lehetőségem, hogy a nem jól működő országban, a csalódott emberek között, a kiábrándult emberek között, a rendszerváltás vesztesei között én a politikámmal, a szövegeimmel meg tudok győzni nagyon-nagyon sok embert. Ezt ismerte fel, vagy pedig azt ismerte fel teljesen jó szándékkal, hogy itt valamit nagyon elszúrtunk, azon nekem állampolgári és politikusi kötelességem változtatni. Melyik az igaz? A saját önértelmezése szerint egész biztos, hogy így van. Mármint, hogy a nemzet érdekében tette az egészet. De szerintem nagyjából az történt, hogy a sikerre vágyó politikusok, és ha valaki sikerre vágyó politikus volt, az Orbán Viktor volt, tesztelték a közvéleményt folyamatosan. Eredetileg Orbán Viktor még 88-89-ben egy igazi baloldali bázisdemokratikus politikus volt, a totális demokrácia. A mostani LMP-hez képest is nagyobb belső demokráciával működött. Aztán a liberális konszenzusnak volt az egyik legprecízebb, legtankönyvszerűbb képviselője. Valaki mást mondott, mondjuk szegény Antal József, akkor pattogó hangon mondta el a másikat, és rögtön érte egy trauma 94-ben. Úgy tűnt a ciklus közepén, hogy a Fidesz fog kormányt alakítani. Volt, hogy 50%-os közvéleménykutatási eredményeket mértek. A Fidesz készült is a kormányalakítás, és az eredmény 21 mandátum a Fidesznek, és 209 Hortgyulának. Tehát Orbán Viktor következtetése az volt, hogy ez nem kell. Ez a nyugatos konszenzus, aminek a talaján volt, aminek bizonyos értelemben a legtankönyvszerűbb képviselő volt, ez nem kell. Ennek az országnak Hortgyula kell. Aki belül is volt a konszenzuson, nem de a nyugatos konszenzuson, de kívül is, mert folyamatosan megsimogatta a kádári közönségnek. Tehát akkor felismerte, hogy mire van igény. Folyamatosan tesztelte és felismerte. Azt kell, hogy mondjam, a mostani orbánizmust azt együtt csinálta Orbán Viktor és az ország. Tehát kérdés-felelet volt. Általában Orbán Viktor volt az aktív fél. 2009-ben, mikor még alig tudtunk arról, hogy mi lesz az orbánizmus, csináltak egy nagy nemzetközi felvételt, nem magyarok, nagy amerikai közvéleménykutató cég, az összes térségbeli országban, akkor volt 20 éves, és volt egy összehasonlítható bázis egy 18 évvel korábban is. És a kapitalizmusban, a nyugatos demokráciában, a nyugatos szövetségi rendszerben nálunk mérték messze a legnagyobb csalódást. Nagyobb volt a csalódás nálunk, mint akár Oroszországban vagy Ukrajnában. Volt ukrán minta is. Akkor még Orbán Viktor valószínűleg nem tudta a részleteit, hogy milyen, hogy fog kinézni ennek a rendszernek, de a közvélemény már tudta, hogy na, ezt nem kéri. Tehát itt eltelt addigra 20 év, 20 év egy rendszernek úgymond elég, és ez a nyugatos mintakövető, jogoralomba hívő, hatalommegosztásos, kapitalista berendezkedés, na ez nekünk nem kell, mert ez nem hozott sikert, nem hozott fölzárkózást, lezárkózást hozott. Nem egyszerűen Ausztriához nem közeledtünk, és tényleg nem közeledtünk, hanem még a térségben is sorra lemaradunk. Valami más kell. Hogy mi ez a más, ez már igen nagy részt Orbán Viktor teremtménye. Mégis azt lehet mondani, hogy ezzel a második rendszerváltással érte el élete legnagyobb sikerét. Ugye kétharmadot kapott egyszer, az még véletlen is lehetett, de a második az már azért kevésbé.
Tehát a második eredménye is rendkívül jó. A térségben, de azért oda már kellett a választójogi törvény. Még az a 43%, amit elért, az is nagyon sok. Tehát az utóbbi időben a Merkel asszony pártja soha meg se tudta ezt közelíteni a 43%, az is nagyon-nagyon-nagyon sok. Persze a választási törvény felnagyította ezeket, mert nem lett volna kétharmad egy más típusú választási rendszerben, de az első hely meg lett volna. Tehát, hogy mondjam, egy interakcióban született az ország lakosságával ez a berendezkedés, és ez a titka is, ez a döntő titka. Az Orbán Viktornak van egy képe arról, egy átfogó képe, egy története arról, hogy hogyan boldogulhat ez az ország. És ez egyezik ezek a szavazók jelentős részével. Nagyjából a lényege az, hogy nem mi vagyunk a hibások. Mi igyekszünk, jóra valók vagyunk, fantasztikusan tehetségesek vagyunk, dolgosak vagyunk, hanem valakik mások, mindig ez mások. Ez a bűnbak keresés. Hallatlan sikeres bűnbak keresés. Akkor ennek ez a filozófiája. Ha ebben a 20 évben, sőt, most már 27 évben az ország nem tudott sikereket produkálni, nem tudta megoldani a problémáit, akkor valami mást kell adni neki. Ez volt az egyik tapasztalat. Az egyik felelőst, bűnbakot, a másik pedig a régi mítoszokat, a régi nemzeti nagyság mítoszait előhozni. Nekünk egy régi mítoszunk, a bánatunkat nem csak borba, hanem sportba rakjuk bele. Ebben a logikában nagyon megvan a hely a stadionépítésnek, mindennek. Gondoljon abban bele, hogy tavaly voltak azok az EB sikerek, és micsoda boldogság költözött rengeteg embernek a szívébe. Ha csak annyit sikerült volna elérni, hogy ezek rendszeresek, tömegesek, és állandóan a klubcsapatok is elérik ezek a sikereket, ez viszonylag olcsó dolog, sokkal nehezebb az egészségügyet, oktatást rendbe tenni, mint egy-egy sportsikert adott esetben elérni. Az, hogy ez nem sikerült, az nagyon jellegzetes a rendszerre, mert megint kiderül, hogy nem annyira a pénz hiányzik. A futballban pénz szinte korlátlanul van, hanem szerkezeti problémák vannak. Tehát ösztönzési problémák vannak, nyilvánvalóan edzés és egyéb módszerbeni problémák vannak, és nem pusztán a pénz hiányzik. Az egyik magyar mítosz, ha volna sok pénzünk, boldogok lennénk. Itt látszik, hogy van sok pénzünk, és mégsem lett igazán átütő. Egy-egy rész sikert nem számít. De hogyha Orbán Viktor felismerte a csalódottak csalódottságát, és ezt lovagolta meg, ezt próbálta a politikai kommunikációjának minden egyes ágára-bogára ráfűzni, hogy én majd biztosítok nektek ellenségképet, hiszen akkor nem kell önmagatokat hibáztatni, majd elmondom, hogy ezért Brüsszel hibás, ezért a szomszéd hibás, ezért a migránsok a hibásak, és foly. Ja, és még Gyurcsány is nyilván meg az ellenzék, vagy Soros György. De egy idő után ez a turpisság kiderült, tehát a csalódottakat nem lehet éveken vagy évtizedeken keresztül azzal ámítani, hogy minden jó most már, én mondom nektek. Tehát, hogy nincs egy felismerése a társadalomnak, hogy hát a mi problémáinkat csak szavak szintjén oldják meg a politikusok. Részint mindig akad új ellenség, újabb és újabb. Hát, hogy? Azok változnak. És az igen, nyugtat. Nagy leleményesség van ebben a dologban, de az igazság, hogy vannak eredmények. Tehát bizonyos pontokon megfogható eredmények vannak. Ott van például egy nagyon-nagyon fontos dolog, ami egyszerűen el kell ismerni, hogy a Fidesznek óriási eredménye. Nagyjából a Nagy Imre új szakasza óta mi elveszítettük a szuverenitásunkat, állandóan adósságcsapdában voltunk. Egyre rövidebbek voltak az adósságciklusai, a rendszerváltás után ez külön sem felerősödött, de Kádár János is csapdában volt. Kádár János rengeteg dolgot megcsinált, amit úgy utálhatott, hogy az nem igaz. Ő vitte be az országot a valuta alapba. Most Orbán Viktor, ha nem is teljesen, de kihozta az országot az adósság csapdából. Nem feltétlenül azért csinálta ezt, hogy gazdaságilag ez jó. Ez egyébként nagyon jó, hogy nem vagyunk adósság csapdában, azért, mert visszaszerezte a politikai szuverenitását. Tehát például az a dolog, hogy olyan annyival kevesebb pénz jut egészségügyre, oktatásra, mi egyébre, mint kicsit korábban egy 10 évvel ezelőtt, az részben azért van, mert kikerültünk az adósság csapdából. Ez volt az ára. Tehát amikor Bakros Lajos megszorításokat csinált, akkor is ugyanez volt a cél, de a baloldali kormányok sose tudták ezt elérni. Állandóan osztogattak. Orbán Viktor is osztogat, mert ez a másik, amiben eredményeket ér, de legritkább esetben a sajátját osztja. Nem az állami költségvetésből osztogat a miniszterelnök, hanem lehetőleg a másét, a jogilag a másét adja oda. A rezsicsökkentés ilyen volt. Ugye a rezsicsökkentésnél az energetik.
politikai szolgáltatóknak a pénzét adta szét, aztán devizaadó adósmentésnél a bankoknak a pénzét, most pedig hatalmas béremelések indultak el. Ezek a mostani rezsicsökkentések. Ugye a szakmunkás minimálbér egyenesen 25%-kal emelkedett. Emlékszem, ezt egy érdekegyeztető tanács tárgyalja meg, hogy a szakszervezetek 6-8%-os javaslattal álltak elő, a cégek egy kicsit kevesebbet adtak volna, és jött a kormány, és azt mondta, hogy 25%. Leesett az áluk. Tehát a másik, ez egy nagy, jelentős innováció, nem feltétlenül ez jó hosszú távon Magyarországnak, nehogy bárki félreértsen, de politikailag ez egy jelentős innováció. Alapvetően a rendszer nem csak bűnbakot ad, hanem azt mondja, hogy vegyük el a rosszaktól az erőforrásokat, a tulajdont, a média lehetőséget, a kulturális erőforrás, mindent, és adjuk oda a jóknak. A jók az természetesen a mi oldalunkon állók, a mi elitünk, a mi felső középosztályunk, de, és a de fontos, választásokhoz közeledve igyekszik Orbán Viktor, hogy mindig a többségnek is adjon ebből. A legszegényebbeknek elég kevés jut, ugye gondoljunk a rezsicsökkentésre. Könnyen belátható, hogy aki a falusi házban lakik, meglehetős szegénységben alig-alig használ energiát, gáz például egyáltalán nem, is villanyt is kevesebbet, de a leosztás állandóan ott van. Tehát állandóan ott van, hogy a megoldás... De legszegényebbekig nem jut el ez a leosztás. Vagy csak nagyon kevés. Vagy nagyon-nagyon kevés, érezhetetlenül kevés, de akkor ők, akkor mégiscsak az elégedetleneknek a tömegét kellene, hogy gyarapítsák, hiszen nagyon-nagyon sok szegény ember él ebben az országban. A legszegényebbeknek a pozíciója a választási években nem, akkor egy kicsit az is javul, de általában romlott az Orbán rendszer 7 év alatt, nagyobbak lényegesen a társadalmi különbségek, de a legszegényebbek egyszerűen nem tudják átpolitizálni a helyzetüket. Például nem mennek el szavazni, az ő szavazataikat lehet például megvásárolni, akár kisebb ajándékokkal, kis tűzifával, a választások előtt egy kis konzervcsomaggal és mi egyébbel. Ez nagyon cínikusnak tűnik, de egészen egyszerűen a helyzet, és érdekes módon ők hiszik el nagyon sokszor az olyasmit is, hogy az az ő érdekükben van, mert nyomja minden csatornán a kommunikáció, plusz beleillik az ő világképükbe, hogy hát most még nem jutott el hozzánk a támogatás, de hát majd csak eljut. Viszont a rendszernek nagyon fontos vonása az, hogyha már mindenki nem tudott fölzárkózni Nyugat-Európához, akkor legalább a felső 15% föl tudjon zárkózni. Főleg a mieink, de nem csak a mieink, hanem a felső... Ők azok, akik hallatják a hangjukat, nem? Tehát, hogy azért is éri meg ebbe a rétegbe, a felső 15%-ba plusz százalékokat beletolni, már ami a juttatásokat illeti, mert hogy ők egyébként, ha elégedetlenek lennének, nekik van lehetőségük a hangjukat hallatni. Viszont a szegénységben, a mély szegénységben élőknek semmi esélyük nincs arra, hogy bárhol elmondják azt, hogy ők milyen sorsban és milyen körülmények között élnek, és ezzel nincsenek megelégedve. Nagyjából ez a helyzet, és benne van ebben a magyar logika is, de az az igazság, hogy az ilyen sikertelen országok, mint amilyenek, szinte ciklusszerűen lépnek ilyen politikai helyzetekben, mint amilyen Magyarország is keveredett. A ciklus elején van a nyugatos, mintakövető, kapitalizmus, demokráciát, mi egyebet mozgató dolog, és mikor ez nem sikerül, akkor a csalódás következik, és jön ez a nemzeti öncélúságot hirdető, a nyugat világával szembeforduló, azt tagadó, jogbiztonságot, joguralmat, demokráciát tagadó és a felső rétegeket támogató kevéssé demokratikus berendezkedés. Dél-Amerikában ugye a két világháború között ez modellszerűen ismétlődött. Magyarországon ugye a Horthy rendszer volt ennek a megjelenítője, de mai szemmel nézve jó emlékű rendszerek, a lengyel Pilsudski rendszer is ilyesmivel operált. Tehát ez egy tipikus, reflexzerű válasz. Van egy csomó magyar elem, van egy csomó innovatív, kreatív elem, amit Orbán Viktor csinált meg. Magyarországon a miniszterelnök elképesztő módon megosztja a közvéleményt. Tehát a saját hívei és a híve a táborának a magja számára Kossuth Lajos nem is igazán mérvadó, csak Szent István fogható az ő nagysága, akik pedig nem szeretik, és ők nagyon megosztottak, és a legkülönböző politikai táborban vannak, de könnyen lehet, hogy többen vannak, azok pedig valami rettenetesen
rettenetes dühvel és haraggal nyúlnak Orbán Viktorhoz, de hogyha megnézzük a kívülálló szemlélőket, és a környékünkön már több ország elindult ezekbe az irányokba, általában a kívülállók azt mondják, hogy nagyon durvákat írnak igen sokszor Orbán Viktorról, de azt, hogy innovatív, intelligensebb, mint mondjuk a lengyel változat, azt folyamatosan újra és újra elismerik. Tehát azt lehet mondani, hogy ez egy olyan kísérlet, ami a kudarc idején is egy politikai stabilitást akar adni, és ezt nagyjából el is érte. Tehát politikai tekintetben sikeres. Most a mi utolsó 100 évünkben a tartós rendszerek az igazság ilyesmik voltak. Tehát politikailag tartósak, de a sikerüket, politikai sikerüket egy zsákutcába érték el. Tehát diadal menet volt, ha úgy tetszik, a politikai sorsuk, de egy csomó problematikus lépést tettek. Tehát például a Fidesznek az egyik ilyen eleme, hogy nem piaci alapon lesz sikeres az ő felső középosztálya, hanem politikai kinevezés által. Na most, ha valakire rámutatnak, hogy majd te nagy tulajdonos leszel, és vállalatbirodalmat fogsz vezetni, az egyáltalán semmiféle garancia nem ad arra, hogy működtetni tudja a dolgot. Sőt, ez egy olyan képzetet kelt, hogy nem is a piachoz kell igazodni, hanem a főnökséghez, a politikához kell igazodni. Egyenesen rossz üzeneteket hordoz, olyan kiválasztódást indít el Magyarország, ami pont ellentétes az ország nemzetközi versenyképességével. Tehát ez hosszabb távon bajt jelenthet, de rövid távon ez nem látszik. 10 évvel ezelőtt, a 2008-as válság előtt nagyon szórtak a térségbeli országok teljesítménye. 2004 és 2008 között az átlagos növekedés 26% volt a térségben, a szlovákoké 36, az észteké 32, és még a lengyeleké is 28, a cseheké is 28, milyenké meg 9,9. Tehát iszonyúan szort, tehát nagyon-nagyon le voltunk maradva, ez mutatkozott meg jelentős részben a baloldalról szembeni elégedetlenségben, most jóval kevésbé szórnak, tehát kicsik az eltérések. Van olyan negyed év, már volt többször olyan negyed év, hogy mi voltunk a térségben az elsők, volt, hogy utolsók voltunk, de azt lehet mondani, hogy az átlagos vagy kicsit átlag alatti az ország teljesítménye. A többiekkel együtt kerültünk ebbe a nem igazán sikeres helyzetbe 2008 óta. Hogyha ez ciklikus, és történelmi példák már utalnak erre, hogy hova vezet zsákutcába, és hogyan alakul ki egy ilyen rendszer, akkor talán a történelmi példából azt is tudjuk, hogy meddig tart egy ilyen rendszer. Nyilván nem évre, hónapra, napra lebontva, hanem mi az, ami egy ilyen rendszernek a sikerét, beszéltünk eddig erről, és a sikertelenségét, vagy bukását tudja okozni. Mi? Általában nemzetközi trend az, ami megváltozik, és az dönti romba ezeket a rendszereket. Magyarország esetében mindig ez történt. Tehát a magyar történet az volt, hogy van egy ellenzék, aki küszködik, nyomul, de alig ér el eredményt. Egészen egyszerűen olyan mechanizmusok vannak, amelyek választási rendszer szabályai, ez az osztogatásnak ez a mechanizmus. Egyáltalán az a képzet, hogy nem lehet leváltani a hatalmat, a politikai vezetőnek a tehetsége mind-mind ahhoz vezetnek, hogy az ellenzék vergődik, nem tud választást nyerni. Magyarországon a régi történelmi időben egyszer nyert az ellenzék, 1905-ben választásokon, és utána kormányt alakított, és nagyon hamar kiderült, hogy nem tudja más alapon kormányozni az országot, és visszahozták a régi kormánypártot az országba. Tehát ez volt a normál állapot, nem csak a kommunizmus diktatórikus időszakában, hanem előtte is, és az, ami nagyon jellegzetes volt a magyar történelemben, hogy amikor megérik azt, hogy ezeknek a rendszereknek mégis vége, az valami nemzetközi dolog okozza, és akkor ellenzékükkel együtt szoktak eltűnni. Tehát ellenzékkel együtt? Tehát az egész politikai gardítóra? Majdnem az egész. Tehát persze egy-egy túlélő mindig akad, de valamit új helyről jön az új vezetőelit. És nem a hivatalos belső ellenzék fő ereje lesz a következő, hanem annak a második, harmadik, negyedik vonal. Nem a semmiből támad, de nem az történik típusosan Magyarországon, hogy az ellenzék győz egy választásokon, kap 5 mandátummal többet, és akkor elindít egy egészen más irányt. Ebből nem következik az, hogy eztán is így lesz, de látni, hogy rendkívül szilárdak az Orbán Viktor rendszerének a mechanizmusai, plusz most nemzetközi megerősítést is kapott, hogy a térség többi ország, és ebben az irányban, sőt, bizonyos értelemben az Egyesült Államok is. Úgyhogy ez egy szilárd valami lehet. Plusz még
Orbán Viktor azt lehet mondani, hogy valami elképesztő ügyességgel mozgatja a magyar történelem két egymással így ütköző hagyományát. Úgy mint? Úgy mint egyfelől a magyar hagyomány a sérelmi politizálás, a kurucos szembenállás. Ő maga is gyakran szokta mondani, hogy a magyarok igazán elégedettek sose tudnak lenni egyetlen egy kormánnyal, minden kormányra haragszanak. Most Orbán Viktor ezeket a dühöket kivetíti valami külső rossz gonoszra, Európai Unióra, mi egyébre. A világrendszerhez képest ő ellenzékinek tűnik, rendszer ellenzéknek tűnik. Úgy tűnik, hogy ő harcol a magyarokért. A másik hagyomány, hogy bizony az ország opportunisan meghajol a hatalom előtt. Fél, igazodik, és ezt a hagyományt is életre kelti Orbán Viktor. Tehát van, mert aki... ő ki előtt hajol meg? A közönség hajol meg. A közönség mellette. Ő előtte. A közönség ő előtte, és benne van az a szorongás, hogy úgy sincs az ellenzékben megfelelő elő. Egyáltalán úgy néz ki a rendszere, hogy abban megvan a sajtónak, az ellenzéki sajtónak, és az ellenzéki pártoknak is a maga helyük. Ezek bizonyos értelemben rendszerépítő pártok, rendszerépítő ellenzék, és mindegyik valami funkciót tölt be az a rendszer Orbán Viktor számára. Tehát Orbán Viktornak van szüksége ezekre az alkotó elemekre? Legalábbis felhasználja őket. Kicsit olyan, mint a biliárd, tehát néha Mandinerről játsza meg a dolgokat, és szabályosan mindegy jó kertész működtetés az ellenzéket. Ha valamelyik már veszélyesen kezd nagyra nőni, akkor abban beletámogat, igyekszik megnyírni, és ha valaki elgyengül, akkor adott esetben a hóna alá is nyúl. Megtámogatja az újságát, nem bántja egy adott időben. Ez részben véletlenül alakult ki. A régi kétpolusú magyar szerkezet a baloldal kudarcával megbomlott, de nem pusztán kudarc volt, hanem a fiatal generáció igen nagy részt otthagyta a baloldal régi pártjait, és elment a Jobbikhoz, kisebb részt az LMP-hez, vagy új kezdeményezésekhez. Tehát ez felhasználta, Orbán Viktor nem őt teremtette, nem ő csinálta, de a baloldal pártjairól azt lehet mondani, hogy ők a rendszerben a sátán szerepét töltik. Szinte minden világképbe kell a gonosz, akit állandóan föl lehet mutatni, és akit biztonsággal le lehet győzni. Tehát az az egész gondolkodásnak a titka, hogy biztonsággal le is lehet győzni. Hát persze, olyan az ellenfél. Nem vagyok hülye, hogy olyan ellenséget teremtsek, akiről tudom, hogy én nem tudom legyőzni, hiszen akkor leszek én az igazi nagyon-nagyon nagy vezető, hogyha az ellenséget is le tudom győzni. Akkor ez a filozófiája. A baloldal teljesen ideális erre. Aha. A rendszernek szüksége van ellenfélre. Tehát már nem volna, akkor nem tudnám mozgósítani a saját táborát mi egyebet, és ezt a baloldal hihetetlen tehetséggel játssza el ezt a szerepet, ha úgy tetszik. Na jó, de ez alapján, amit mond, akkor az Orbán rendszer lebonthatatlan. Addig, míg megvan a felhajtó ereje, míg a nemzetközi trend vele működik, míg sokan azt hiszik, hogy most még nem, de majd megoldja a problémáikat, addig ez könnyen lehet, hogy így van. De vigyázzon, az az állításom is áll, hogy a rendszer állandóan fél attól, hogy ő megbukik, olyasmitől is fél, amitől nem kéne. Tehát itt volt a mostani elnökválasztás. Ugye lényegében semmi, minden úgy történt, ahogy történnie kellett. Egyetlen egy szavazat nem ment máshova, mégis milyen durva támadást intézett a rendszer a vele ellenséges elnök jelölt ellen. Szóval nyugodtan elengedhette volna. Tehát állandóan ott van az, hogy bármikor, ő maga is tudja, hogy bármikor lejtőre kerülhet. Ott volt a Kádár rendszer, az se tűnt ám 88-ban olyannak, hogy na az ne örökké való lenne. És aztán mikor lejtőre került, mikor megingott, elvesztette a biztonságát, egyetlen egy év alatt a nagy semmibe. De mi kell ahhoz, vagy mi következhet be, hogy az Orbán rendszer lejtőre kerüljön? Mert hogy most nincs lejtőn, az biztos, már pedig, vagy nem lefelé lejtőn, hanem emelkedőn. Én a sok tekintetben döntőnek a nemzetközi viszonyokat tekintem. Tehát Orbán Viktor, mikor elindult ezen az úton, akkor a saját ösztönei, tapasztalatai, élettapasztalatai, a falujába szerzett, a magyar politikába szerzett ösztönei alapján elindított valamit, és irtózatos kockázatot vállalt. Ő biztos remélte, hogy amiket mond, hogy nyugat alkonya eljön, ez a jövő útja, hogy ezek a valóságok, de hát ez akkor egyáltalán nem így tűnt 2010-ben. Úgy tűnt, hogy van egy intakt Európai Unió, egy vele nem igazán barátságos Egyesült Államok, és ő szembe megy a trenddel. Rendkívüli kockázatot vállalt a saját jövőjét, és az az igazság az ország jövőjét illetően is. És hát azóta elindultak olyan mozgások egy másfél éve, amelyek azt mutatják, hogy egyelőre ez a trend.
ugye az amerikai elnökválasztás eredménye, az ott utána következő szövegek, a Brexit és mi egyéb, sok más országban, és valószínűleg Európában nem fog áttörni ez a trend, de ott vannak. Tehát nem marginális tényezők, a hasonló dolgokat megfogalmazó erők, mint ahogy voltak még 5-10 évvel ezelőtt, hanem számottevőek. Lehet, hogy nem győznek, de akkor is sokkal fontosabbak, mint voltak. De ez és a trend, ez mindenhol az elégedetlenek problémáinak a felismeréséből, a politikusok jó időben tett felismeréséből adódik? Tehát a nemzetközi trendet nézzük, akár Amerika esetében, akár a környező országokat, Nyugat-Európát, vagy bárhol a szélsőjobbnak a megerősödését, az mind a politikusoknak a jókor, jóra gondolok, cselekszem, és ki is használom az elégedetlenséget, ebből fakad? Ilyen típusú állítások mindig is vannak a politikában, voltak is, lesznek is. Igen, és az, hogy mennyire lesznek sikeresek, nem feltétlenül a megszólaltatóik tehetségétől múlik, attól is múlik, hanem a helyzettől. Akkor mi ez a trend? Az egyik legjobban megfogható eleme a középosztálynak a leépülése. Az egyesült, egy amerikai adat szerint a 50-es és a 60-as években, a múlt század 50-es és 60-as éveiben a családok 90%-a jobban élt, mint a szüleinek a családja. Tehát ez volt, ha úgy tetszik, az amerikai csodának a lényege. Minden emberben az elemi vágy, hogy a gyereke jobban élessen, és ez 90%-ban teljesült. Középre húzott a társadalom, és úgy tűnt, hogy minden egyenesben van. Most ugyanez a szám 60%, úgy, hogy 60% rosszabbul él, mint a szülei, és csak 40% jobban. Tehát megrendült a középosztály helyzete. Ez a globalizáció, a világkapitalizmus átalakítása újra szélekre húzza a társadalmat, elkezdtek a szegények gyarapodni, és a gazdagok meg egyre gazdagabb, és a középen levők elveszítették a biztonságérzetüket. És akkor jönnek olyan politikusok, akik azt mondják nekik, hogy nem a tudósoknak, nem a régi elitnek van igaza, hanem nektek. Ugyan, ez tulajdonképpen Orbán Viktor állítása. Nektek van igazatok, magyarok, nektek van igazatok, amerikaiak, akik ott elveszítettétek a munkahelyeteket, és nem annak a csomó tojásfejűnek ott a televízióban, nem a régi média eliteknek van igaza, hanem ti látjátok jól, és erre nagyon sok ember fogékony, mert a probléma adott. Megváltozott a sajtónak szabályosan a szerkezete ebben a világban. Régen beállt nagy szerkesztőségek vizsgálták azt, hogy mi a tény, mit lehet közölni tényként. Ha valaki olyasmit lépett, amiről kiderült később, hogy nem volt valódi tény, egy komoly lapnál, hát nagyon nagy égésnek számított. Most a tény az, amit sokan hajlandók elhinni, függetlenül attól, hogy ez valóban ténye vagy se. Amerikai elnökválasztásban voltak olyan dolgok, amire utóbb kiderült, hogy nem felelt meg a valóságnak, csak közben már 65 millióan lájkolták. Ott már onnantól kezdve mindegy. Igen. És mikor meg kiderült, hogy valami, akkor csak valami 45 ezerhez jutott el, mert hihetőnek tűnt az az állítás. Tehát az a véleményem, hogy nem tudjuk, hogy mi a vége. Most indult valami, ennek a része a magyar mozgás, tehát az országunkban történtek nem valami egyedi, speciális magyar betegség vagy magyar út, hanem ennek a része a mozgás. Nem tudjuk, hogy mi a vége. Azt tudjuk, hogy ami volt 45-től lényegében mostanáig, az megingott. Ez körülbelül. Aztán, hogy hogyan fordul, az nagyon nehéz megmondani, de az eléggé valószínű, hogy ez komoly dolog. Tehát nem egy múlandó, nem fog fél év alatt, egy év alatt ez a trend megoldódni, mert az alapproblémát kéne kezelni, mármint a középosztálynak a meggyengülését, az pedig nem olyan egyszerű kezelni. Ellenzéki oldalon lát erőket, akár a jelenlegi politikai garnitúrából, akár a frissen alakult pártok körében, vagy akár még csak bejelentés szintjén, hogy mindjárt én is majd pártot fogok alakítani körében, lát erőt arra, mármint, hogy erőt felmutató formációt, amely formáció képes lenne arra, hogy pont ezt mondjuk a középosztály problémáit ragadja meg, és mondja el, hogy ő hogyan kezelné ezeket. Lát olyan erőt, amely képes lenne 2018-ban leváltani az Orbán kormányt? Kevéssé. És ezt igazolja vissza az összes közelemkutatás. Az általános problémát abban látom az ellenzéki oldalon, hogy nincsen átfogó történetük arra, hogy hogyan lehetne jobb az embereknek. Itt egy embernek van átfogó története, hogy miért rosszabb, és hogyan oldjuk meg ezeket a dolgokat, az Orbán Viktor. Tehát neki egy átfogó magyarázatképe van. Szinte az összes beszéde erről szól. Ő nem konkrét ígéreteket tesz, néha azt is tesz, de a fő állítása nagyszabású papos beszédek arról, hogy miért rossz nektek magyarok, és mi az én átfogó képe, mi az én mesém
a magyar jövőről. Az ellenzéki történetek azok vagy a régi történetek, már mint a 89-es, mondjuk világos és egyértelmű legyen, amire gondolok, Bokros Lajos története a régi. És azt mondja, hogy Orbán Viktor nem felel meg a régi történetének, ezért megkapja a banyát, bukott ember, mondja Bokros Lajos. Csak hát Orbán Viktor mosolyogva visszaszól neki, hát az egészet azért találtam ki, mert megbukott az a régi konszenzus. És ez megint rengeteg adat mutatja, hogy az emberek is így gondolják, hogy megbukott a régi konszenzus. Uh-huh. És vannak olyan történetek, amelyek próbálnak újak lenni, de a lényegét tekintve ennek egy alváltozatát jelentik. Tehát ilyen például most Botka Lászlónak a története, amiben jelentős újítások vannak. Tehát Botka László nagyon jelentősen ellépett a régi MSZP-s pozíciótól. Ő is előjött elitellenességgel, ami az új trendnek az eleme, és azt mondja, hogy különadók minden csoda kell, amiket a Fidesz bevezetett, és az az eltérés benne, hogy nem a felső rétegek kapnák meg ezeket az erőforrásokat, hanem a szegények, mondja. Akkor most ez nyerő lehet? Hát MSZP esetében eleve nehezen hiszi az ember, mert az igazán szegényeket az MSZP sosem támogat, hogy alsó középosztály szokta támogatni, és a nyugdíjasokat, de az már egy más csoport, tehát a Fideszéhez képest, de részint ki az, aki elhiszi neki, és az egész módszertán ugyanaz, mint a Fideszé. Tehát úgy tűnik nekem, hogy úgy akar piacvezető lenni, hogy részben másolja a Fideszt. Most ez ritkán sikerül, tehát innováció kéne. Most a Jobbik története. A Jobbik története az nagyjából az, hogy a szinte teljes egészében a Fidesz történetének az alváltozata. A Jobbikban egy nagyon erős vágy volt arra, hogy legyőzze Orbán Viktort, és ezért elkezdett egyre közelebb kerülni a Fideszhez, ugye azokat a gárdás vonulásokat, mi egyebeket ahhoz hagyta, abból kiindulva, hogy ekkor majd elindul a szavazó felé, csak hogy ez fordítva is mehet. A Fidesz most hatalmas csapásokat mér a Jobbikra, megpróbálja mézes bödönként használni a Jobbikot. De a Fidesz, ahogy előbb mondtam, a sátán a bal oldal a Fidesz rendszerében, a Jobbik az pedig az iskola és a mézes bödön. Az iskola a fiataloknak minden társadalomban nagyon nehéz bemozogni a felnőttek társadalmába. Mindig a fiatalokban van a legnagyobb lázadási potenciál, és a fiatalok általában baloldal felé szoktak lázadni normál körülmények között. Nyugat-Európában legalábbis feltétlenül. Most a baloldal alkalmatlan volt a fiatalokat felszívni, a Jobbik pedig felszívta a hagyományos magyar jobboldali világképbe. Rovásírás, magyar nemzeti mítoszok, Nagy Magyarország, mi egyéb. Ez már főnyeremény volt a Fidesznek, mert nem arra mentek, hanem belül maradtak a jobboldal kultúráján. Gyűlt szépen a méz a mézes bödönben, a sok-sok szorgos jobbikos méhecske összegyűjtötte, és most azt mondja Orbán Viktor, hogy most ideje, hogy a magunk részét kivegyük, frontális támadást intéz a Jobbik ellen, és mivel közel vannak, mézet, és menjenek a méhecskék, igen. A méhecskék maradjanak, és ha ez sikerül a Fidesz, nem tudjuk, hogy sikerül-e, de egyes adatok szerint elindult a Jobbiknak a lefelé menetele. Nem fölfelé megy a Jobbik az egész biztos, hanem inkább lefelé. Ha sikerül, ha csak 1-200 000 szavazatot elhoz a Jobbiktól, és a baloldal úgy marad, ahogy van, már elég ahhoz, hogy meglegyen az újabb kétharmad. Momentum? A Momentum irtózatos erővel jeleníti meg a fiatalok haragját. Azoknak a fiataloknak a haragját, akik sokat tudnak a nyugatról. Éltek ott, tanultak ott, mi egyéb, elementáris düh van Magyarországon ebben a fiatal közegben, az idősebbekkel szemben, hogy tönkretettek mindent. Tönkretették a jövőnket, takarodjanak, menjenek innét. Ez a fiatal közegben nagyon nagy erővel ott van, de nem túl eredeti. De ugyan, a Fidesz tulajdonképpen ugyanezt mondta Fidesz, a baloldaliaknak. Jobbik. És az igazi ősatja ezeknek, aki ilyeneket mondott, Tordján József volt. Ugye mondjon le, mindenki mondjon le. Plusz olyan kulturális nyelven szólal meg a Momentum, hogy az átlag magyar számára nagyon nehezen dekódolható, nagyon nehezen megfogható. Nagyon könnyen lehet, hogy egy újabb bejelentkező van erre az 5%-nyi küszöbre. Plusz a Momentumnak még egy nagy problémát jelent, hogyha eleve úgy jelentkeznének be, hogy ide nekünk az 5%-ot, akkor azonnal elkezdődik, hogy együtt, külön, beálltok-e a baloldali szövetségbe, nem álltok be, ismeretes a történet, csak rosszul lehet ebből járni. Ezért a Momentum nagyon okosan, nagy kockázatot vállalva azt mondta, hogy ide nekem az oroszlánt. Én külön fogok indulni, meg fogok buktatni mindenkit. Csak hogy ezt meg ki az, aki elviszi nekik. Tehát azonnal úgy tűnik, hogy de nagy arcotok van.
ugye 90-en vagytok, és rögtön megbuktatjátok a rendszert, ha úgy látszik, ebből még nagyobb kudarc lehet. Olyan nagy, hogy szinte már el is indult a Momentum-e felé a nagyon kedvező kezdés ellenére. Akkor minek kéne történnie? Mondjon 15 másodpercben egy ilyen csodaforgatókönyvet, hogy még a hátmenetben más van a lesz választás, igen, és plurális a berendezkedés. Tehát csak a jelenlegi szereplőket, ha felsorolta és jellemezte, hát... A logika ezt mondja, de hogyha megváltozik a világ mozgása, a nyugat megoldja a problémáit, ha világosá válik ez, hogy zsákutca, akkor Magyarország megkapja újra azt a kérdést, hogy hova akar tartozni. Nemzeti külön úton akar venni, vagy a nyugathoz akar tartozni. Oké, de akkor is kell egy vezető, aki meg azt mondják a választók, hogy igen, én hiszek neki. Ha kinyílik a kapu, általában ez is megjelenik. Igen? 89-ben legalábbis valamelyest megjelent. 88-ban még úgy tűnt, hogy csak a régi késő kádári elit van, és aztán megjelent az akkori ellenzék, Antal Józseftől kezdődően, tudom azt, hogy mit gondol a mostani közösség, Orbán Viktorig. Szerintem egyelőre a kapu az, ami nincsen nyitva. Az a kérdés, hogyha kinyílik a kapu, az ország elég okos, felkészült lesz arra, hogy megcsinálja a maga következő váltását. Erre nem merészkednék, hogy még csak egy fél fejbólintással is igennel vagy nemmel reagáljak. Meglátjuk. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt volt. Tudtam én előre, hogy a 40 perc kevés lesz. Önöknek pedig köszönöm a figyelmet. Holnap este is találkozunk. Ne feledjék. Csak egyenesen, viszontlátásra.